Hagyjátok, készen van a híd. Elkészült. Nagyon szép híd lett, Bernard. Martha said the blight had spread even further south, pushing yet more monsters down with it. I dare say we'll be seeing a few along the way. Then we shall have to keep our wits about us. Stays. Megvan ez gyorsan. Hagyjatok, pikpak. Itt is van lőtt. Meg ott van még valami ott oldalt. Stay down. Ezek is enemik itt, ugye? Ez. Bizony. Yup, level up! Zsír. Szuper. Itt volt egy... Van egy ilyen. Ez nem tudom mi ez itt. Itt vannak valami emberek. Na az emberek! Ez rip? Ez is rip? És itt van egy The Boss. Meglútoztuk. Hát szerintem nem volt értelme tartalékolni ezt a képességet. Inkább elzártam. Egy mellékküldetés. Tudom, hogy ez ilyen nagyon gázul hangzik, különösen a címet tekintve, de ez konkrétan ez a terület, nem más, csak ez itt. Ahogy így megyünk, és akkor mentek, mendegéltek, útközben találkoztak egy Johnnyval, akinek ezt meg ezt kellett csinálni. Kicsit a végtelen történet jut eszembe róla. De csak ennél az egy maprésznél. De nem tudom miért amúgy, mert semmi köze hozzá, csak... We didn't expect the park to be quite so bloody big. I expect the blight drove them here. They must have fled their homes for greener pastures. We'd hoped empty bellies might make them easy prey, but it made them mean instead. Martha's no fool, so she must see something new. Do us a favor and get rid of them, will you? Okay. All right. I suppose those wolves pose a threat to everyone. Gyorsan legyőzzük őket. 1000 gil, és menjünk tovább. The greedy bastards are still over yonder, finishing off our bait. When you've seen to every last one of them, go and speak to my friend over the bridge. Bryce, his name is. He'll want to know if it's safe to come across. All right, off you go then. Itt vannak a farkasok. Hungry, all right. Hungry and mean. Na, ez összerántotta őket csúnyán.
Az igen. Find this Bryce and let him know the road's safe. Miért kalandozok mindig el? Legalább a lootot szedjük fel. Ott egy Minotaurus. Ow. Ow. This time. Kapta? Most lesz staggered damage. Én megpróbáltam. Au! Büdös parasztja! Better already. This time. Igen. Meg lesz rögtön. Megvan a stagger. Wake wins! 11 000. És oké, megvan. Ennél 8 darab sharp fang volt. Ott amúgy van még egy, de inkább visszamegyünk. Menjünk tovább. Most már látom, mi van. A lootot felvettem. Nostromoes és Shadowban. Köszönjük szépen mindkettőtöknek. Nagyon szépen köszönjük. Bocsi. Neki kell szólni. You, Bryce? What's it to you, bearer? Your friend asked me to get rid of the wolves. So I got rid of the wolves. You'd have me believe a single bearer slew the entire pack. Then again, if you didn't, you wouldn't be on this side of the bridge. Bugger me, you're a tough one, aren't you? Nála adjuk le a questet. Frederick, you wily bastard. I never thought to pit beast against beast like that. You served us well, bearer. Be sure to pass our thanks to your master. És akkor így igazából útközben szereztünk 1000 cumót. The windmills. That must be Eastpool. Na! Na! Ezeknek a bajuk van, ez egy kurva antilop. Csak fel akartam venni ezt a szart. Mennyi malom? I remember coming here with Lord Murdoch when I was young. Those areas seemed a very different place back then.
quiet, isn't it? Yes. You're Clive Rossfield. Érted? És egy random nő felismer. It's me, Hannah, Rodney Murdoch's wife. Rodney? Lady Hannah. Rodney! A királynak, vagy az uralkodónak itt, a Clive faterjának The Lord Marquis and az egyik embere. Emlékeztek Rodneyra, ő képzett ki minket. Akkor ezért ismerte fel. It's good to see you too, Lady Hannah. A tréning vele volt. If you have time, you simply must come back to the house. I haven't much to offer, but what is mine is yours. We should be delighted. And you have been wandering the world ever since. I can well understand fleeing from those iron blood brutes. But oh, to take to the road at such a tender age. Ez úgy néznek ki, mintha egyidősek lennének. It wasn't easy, but we survived, and And now we're back. It's wonderful to see you safe and well, Lady Hannah. Do you think you will stay here, in Eastpool? Rosalith still enjoys the Mother Crystal's blessing, does it not? You could always move. This house holds a lot of memories for me. So long as I can live here in peace, here I shall stay. Not that it matters. The capital is closed to civilians, by order of the Duchess. Or should I say, Her Imperial Majesty. Annabella's marriage to the Emperor of Sambrec heralded a great many changes here. yes, of course. Oh, forgive me. I didn't mean to... Please, there is nothing to forgive. Would my mother not make an exception for you and your husband? Surely she would not refuse the Lord Commander. You haven't heard, then. Rodney passed away on the night of the fire. Ó, He never returned from Phoenix Gate. Rodney meghalt. Vajon őt is Ifrit ölte meg? I'm sorry. Clive, Vagy... És nem emlékszem, hogy Rodneyval mi volt, mert ugye You look pale. All a this traveling fatert, must have taken its a fatert megölték, ugye? I insist. Azt You tudom, must. akkor ott volt a Rodney, de szerintem abba halt bele. Akkor ez is az ő hibája közvetve. Vagy mi? Omniár, köszönjük szépen. are you sure you don't want to sleep inside? I can't. Not after what I did. Lady Hannah said she would prepare a change of clothes for you in the morning. She really has been very kind. Ja, hogy mert kellene más ruha rá, mert így úgy néz ki, mint egy Iron Blood. De hát az meg jó nekünk, mert ez meg olyan, mint egy álca. "13 years of killing.
13 years without the faintest glimmer of hope. It was only Joshua that kept me going. I swore that I would avenge his death. That I would kill his killer. That was the only thing that gave my life any meaning. But if it was me who killed Joshua and Murdoch and all the others, then why the hell am I still breathing? Hát azért, amit Sid mondott. Először meg kell bizonyosodni róla, hogy mi történt. When I fought, hundreds died. There were so many bodies, so many lives cut short in their prime. That day in Dalmacia, I wanted to join them. I wanted it all to end. I couldn't bear it anymore. If living meant being that, better to be just another body. Az biztos, hogy ott elkapta a gépszíj. Lenyomta Titan-t. Ugye? I'm sorry. Do you remember that night on the balcony? When we looked up at the moon? I said a prayer to Metia, and that prayer was answered. Titan nyert. Hát igen, végül is kapta, de... Azért volt furcsa, mert a Titan-es harc után még nekünk is meg kellett küzdeni vele. Back to me. The heavens must have a plan for us. We should get some rest. Right. Good night, Clive. Sleep well. Thank you, Lady Hannah. Perhaps now people will not flee at the sight of me. You look just like Elwyn did when he was your age. How did you come to have some of my father's old clothes? Igen, ez a faterjának a régi ruhája. Tök menőn néz ki. Duke, our families would often summer together. He and Rodney were like brothers. These clothes have been in a wardrobe for years, collecting cobwebs along with everything else. Well, I'm very grateful for them. And so De a kard is új, nem? Not at all. It's what your father would have wanted. They suit you well. Thank you, Lady Hannah. Yes, thank you. You've been most kind. No, I should thank you. It may only have been for a short while, but seeing you again took me back to happier times. Fare you well, my lord and lady. And you, Csórinő. Lady Hannah. Invictus, Metean Cross, aha. If we follow the road to the north, it should take us all the way to Phoenix Gate. Ja, nézzük csak meg, hogy... Aha, igen, és akkor mindegyiket fel is vette. Szuper, igen. 165, 140-es volt a mostanink. Tök menő, meg tök jól néz ki ez a köpeny. Meg amúgy összességében ez a páncél. Szerintem nem rossz.
Itt van egy bolt, és tudjátok, most lenne egy durvább kard. Nem, nála is a Gaia Blade van. Hexagon Panther. Viszont neked is. Köszi szépen, és köszi 39 hónapot. You? Those are Elwyn's. Bizony. By the flames. You're his firstborn. Clive Rosfield. You're mistaken. Mondtam, hogy jobb lett volna, ha Ironbloodnak öltözve marad. Oh, you can't fool me, my lord. You're the very image of your father. And that would be true even if you weren't wearing his clothes. The self-same garments Hannah was keeping for you, if I'm not mistaken. She always swore that she would never part with them until the day Elwyn's sons returned. And now that day has come. Why, you'll be able to take your bearers back as well. My bearers. Biztos neki is voltak. Forgive me, Master Mayor. I was a child when last I came to Eastpool. I didn't recognize you. Oh, I'd be surprised if you És akkor recognized értitek, anything at all. a Forspoken játékot baszogatták, hogy beszélgetés közben így átment feketébe. Volt egy Deep to Black. Not least for the bearers, who Hogy ez once milyen már? served her noble families. De és ez mi? Tehát ez mi, ha nem ugyanaz? When the Ironblood sacked Rosalind 13 Ennek years van back, értelme ennek a Deep to Blacknek, de many az előző az mi who lost volt? their masters fled here in search of Így sanctuary. mondat közben. And never returned. Aye. The plan was to send them home once we'd won back the capital. But then the Sebasbrücke. Imperials arrived. Rosaria became a province of Sanbreque. The duchy was dissolved, and they no longer had any home to return to. Back in your father's day, any bearer who lost their master became a ward of the duchy. We'd hand them over to the sheriffs, and they'd be assigned a new position. But when we saw how the Empire treated their branded, we knew that wasn't an option. So they've been here ever since. And now you want to give them to Engem sem zavar, Ronnie Flash, csak a más játéknál kiemelik az They're ilyet. yours by right, Lord Rosfield. Bequeathed you by your late father. And they'd be better off serving you than hiding here. De amúgy biztos megvan az oka. Valami lód van mögötte, vagy ki Served tudja. your house and still considered the Rosfields their masters. I'm no one's master. Not anymore. They wouldn't be safe with me. Milyen okos ez Clive-tól, nem? I understand. You'll forgive an old man his fanciful notions. Eddig az volt az értelme ezeknek a Deep to Black-eknek a párbeszédek alatt, amikor valami olyat mondanak el a karakterek egymásnak, amit a néző már tud. És akkor csinálnak egy ilyen Deep to Black-et, hogy elmondta, és már csak a reakciót látjuk rá. Eddig az volt. I don't ask that you take him into your service, only that you meet with him. Let him see that Elwyn's son still lives, and that he's as fine a man. Értem, Hydra-boss, logikusan mondja, amit mondasz, persze. It would be my honor. Thank you, my lord. He sits by the well most days, watching the people go about their business. If you could show him your face, I would be most grateful. As fine a man as my father. You're not so very different, you know. Especially dressed like that. Come on, let's go and meet that bearer. Csak meg kell mutatnunk az arcunkat neki, azt mondta. Ez igaz, Laci, hogy a Forspokenben sokkal többször csinálták full indokolatlanul ezt. Mondom, itt van, amikor van értelme. Tehát például legutóbb ebbe a streambe, akkor láthattatok ezt, aminek volt értelme, amikor ugye Jill-lel leült beszélni, és akkor tehát jött volna az a rész, amikor elmondja töviről hegyére, hogy amúgy ő Ifrit, meg minden, de akkor volt egy Deep to Black, amiről mi már tudunk, és csak a reakcióját láttuk karakternek.
Good day, milady. What can I do for you? I'm looking for a bearer, an elderly fellow who used to serve the Rosfields. Have you seen him? Ah, that old loon. No sign of him today. Funny, he's usually down by the well at this hour, cooking up his fantasy feasts. I'm sorry? Oh, he worked in the kitchens at Rosalith Castle back in the day. Still thinks he's there now. You'd often hear the poor fool chatting away to the Archduke. Living in a dream he is. But better there than here, I suppose. Kicsit körülményesebb Dano Puszár itt, mint a Witcherben ez a plusz infótálalás. Can you? No. Anyway, you'll be round here somewhere. Doubt he has the path to stray too far. Thank you. We'll keep De ez looking. másik típusú game design. Igen, én is ezt gondolom, hogy ez ugye egy JRPG játék, és ott más a game design, mert mások az emberek. A japánok mások. Van erre egy példa, bocsánat, hogy megállítom itt most a gameplayt egy pillanatra, de a múltkor volt egy ilyen példa, hogy például a japánok mennyire mások, hogy tudjátok, vannak a magazinok, és akkor egy európai, mondjuk, mit tudom én, divatmagazint, vagy egy termékkatalógust így kinyitsz, és akkor azt látod, hogy egy oldalon van 3-4 termék, így elhelyezve, ott az ára, a leírása, és kész. Japánban kinyitod a termékkatalógust, és úgy néz ki, mint egy ilyen kibaszott stickerbomb. Tehát így egy oldal agyig van. Agyig van termékekkel, árakkal, mindennel. Olyan egy összeokádott katyvasz, mint az állat, és ugye egy európai azt mondja arra, hogy úristen, micsoda katyvasz, egy átláthatatlan szar. A japánok nem úgy látják, mert ők rá tudnak fókuszálni egy ilyen pici részletre, az adott katyvasz képen, és azt befogadni, mert másképpen gondolkodnak, mint az európaiak. Ez csak egy példa arra, hogy a világ más pontjain nem csak abban különbözünk, hogy nézünk ki, vagy kultúrában, hanem észjárásban is teljesen más a hozzáállásunk az élethez, és a japán játékoknál ezért van az, hogy annyira élesen látszik a különbség például az európai vagy az amerikai játékokhoz képest. És van, akinek ez nagyon bejön. Well now, unfamiliar faces. What brings you to East Így van, Point, Hexagon travelers? Panther. Nagyon-nagyon más. We're looking for an elderly Ez a user experience You wouldn't rész. happen to have seen him, would you? Termékdizájnnál You is. mean the old boy who always waits by the well? Yes, that's him. What business do you have with him, if you don't mind me asking? Szóval az, hogy más a tempója a játéknak, meg más, hogy tálalja a sztorit, más tempóban, más minőségben, mint mondjuk egy ARPG vagy egy CRPG, az azért van, mert ez egy JRPG, és a japánoknak teljesen más a látásmódjuk. Ezért mások a Resident Evil játékok is, más action gamehez képest. Nagyban mások. The levy's going up and up and up, even as the blight took half the harvest. Oh, listen to me. Telling you what you already És ugyanúgy, ahogy van, aki ezt nagyon-nagyon szereti, van, aki nagyon-nagyon utálja. És azokat így taszítja az összes. So I doubt he'll have gone far. He comes here every day, almost as if he's waiting for something. We'll keep asking around then. Itt nem az a baj, hogy sok a párbeszéd, Madeleine. Én nem is mondtam ilyet. Szerintem egy RPG-ben fontos, hogy sok legyen a párbeszéd, mert hogyha nem tudod, hogy mi történik, akkor felesleges egyébként kardozni. Patrick the Chocobo Keeper might know where your bearer is. He's taken the old boy under his wing, so to speak. You should Okay. go and have a word with him. He'll be in the stables. Patrick the Chocobo Keeper. Thank you. Az a baj, hogyha nem ismerik a világot, és ugye a Final Fantasy esetében ráadásul szinte mindig más, egy RPG-nek nincs értelme. Hogyha oktalan, amit csinálunk, akkor semmi értelme az egésznek, különösen egy ilyen játéknál. Szóval és ez minden RPG játékra vonatkozik. Tehát én ezzel a sok párbeszéddel soha nem értettem egyet. Szerintem jó, ha sok párbeszéd van egy játékban. Nem is értem valakit, miért zavar. Mondjuk, hogyha mit tudom én, a Street Fighter 6-ban lenne sok párbeszéd, az lehet engem is zavarna, de ez nem az, vagy mondjuk a Doomban, de ez egy másik jellegű játék. Most nem szereted ezt a stílus, nem szereted, ez van. Nem erről beszélek, hanem hogy hogyan van tálalva a sok párbeszéd, és hogy van rippizálva a játék. Bloody hell's he got to? Excuse me, but is something the matter? It's this bearer I've been minding. I take my eyes off him for 1 minute and he disappears. He's not in his usual spot by the well, nor anywhere else in the village.
You must be Patrick. I am, but A Chocobo Keeper. And this bearer you're looking for, he's an elderly man who used to work in the Rosalith Castle kitchens, yes? that's the fella. How do you know all this? I've never seen you in Eastpool before, but you seem to know the place better than I do myself. Mondom, meg kell érteni, hogy más észjárás szerint készülnek ezek a dolgok. Egyéb iránt az első héten valami 3 millió eladott példánya volt Ah, so that's how it is. az FF16-nak. If you're acting under orders of the mayor, Azt hiszem, you're on about to help me find it. most ma jöttek ki a He's been számok. losing what little sense he had left of late, Az saying the nagyon sheriffs are durva. coming to collect him and that he needs to go back to Nagyon the durva. castle. I was supposed to watch over him, keep him out of trouble. But if he's walked out on us, there's not a lot I can do. Köszi, akkor annyi. Ma reggel olvastam valamikor. Understood. You keep searching here, we'll look for him outside. Meg kell Thank keresni. you. I'm in your debt. I hope he hasn't wandered into trouble. Let's just concentrate on finding him. Still no sign. Could he have strayed even further? Hova bolyongott már el, vagy csavargott már el, vagy kavarodott már el? Ah, ott van. Over there. It might be him. We should hurry. Company. We can't lead them to the old man. They need to die. Agreed. It's over. Óvatosan, kicsit összébb kéne húzni őket. Nem akarnak összehúzódni. Nem talált el! Kapta a lounge-ot. No. Egyből a dialógusba mentünk bele. Are you all right, my friend? Come on. Let's go home. Your Grace, you came for me. I waited for you so long, but you finally came. I'm not who you think. Azt hiszi, hogy ő a fatárja. Clive. Ne legyen meg, Eci. Clive. Gyerünk. Yes. Pray forgive my long delay. Eljátsza, hogy ő az. I prayed to the founder that you would come, and at long last, he answered. Bizony. Will we be returning to the castle then? There is still a place for me in the kitchens? No, my friend. We will not be returning to the castle, not yet. I'm on a very important expedition. One which may take some time. Could you wait for me in Eastpool until my journey is complete? I will come back for you then. I promise. Of course. Ezzel lelket önt az öregbe. I would gladly wait until my dying day.
Thank you, both of you. You've been most kind. Ugye ezt kérte a Mayor, hogy beszéljünk vele, öntsük vissza bele a lelket. And now that light burns a little more brightly. It's nothing but a fantasy. Nyugi Medley, nem rajtad nevetnek. Nekem is tetszik. The truth of the matter. A damn sight better. The blight is on our doorstep. Our harvests are failing. The people are leaving in droves. If it weren't for Lady Hannah selling half her worldly goods to provide for the few of us who stayed behind, we would long since have starved. We want to keep the bearers safe here, we really do. But unless a miracle happens, we won't be able to spare a crust of bread to share between them soon enough. Is it really that bad? So bad, I even petitioned the Imperial garrison to take them. But when they found out where they'd come from, they damn near spat in our faces. Ducal dogs, they called them. Enemies of the Empire. I know a man named Sid, who would gladly give a home to any bearer in need of one. Leave this with me. As soon as I return from Phoenix Gate. Igen, a világépítéshez hozzátartoznak ezek a kis mellékküldik. Nem ez, hanem a zöldek. Igaz, hogy csak fetch quest, de a karaktereken keresztül megtudsz valamit. Amúgy. A ritmizálás ilyen. Nagyon sok játékkal van ez, hogy nagyon vegyes a fogadtatása itt Európában, vagy mondjuk Magyarországon specifikusan. Olyan játékok, amik zseniálisak. Ugyanez a probléma a mit tudom én, a Yakuza játékokkal, vagy ott volt a Judgment, vagy ott vannak a Metal Gear játékok. Hasonló dolgoktól szenvednek itthon. Hogy így egy nagyrakás ember mondja, hogy úristen, legjobb játékok a földön, meg annyira kurva jók, hogy hihetetlen, a más ember meg így állott, hogy az a fos. És azért van, mert annyira megosztja az embereket a tálalás. Hogy sosem fogják vagy a Monster Hunter széria, az is egyébként egy teljesen jó példa erre, hogy nem tudják átlátni azt, hogy milyen fantasztikus a történet, vagy hasonlók, mert egyszerűen el se jutnak odáig, mert elkezdik a játékot, és így... Ezek ilyenek. Én is szeretem őket, csak tény, hogy ezekhez idő kell, vagy kell egy olyan végigjátszást nézni a YouTube-on, ahol mondjuk a streamer egy kicsit jobban át tudja adni a sztorit, vagy tud lelkesedni. Ez a blight. Látjátok, kipusztítja a környezetet. Így igaz, Raiden Lord. Vagy elkapod az izét, vagy a jó sztorit, vagy baszhatod. Nagyon jók pedig. De mondom, félre ne értsetek, én nem azt mondom, hogy aki azt mondja ezekre a játékokra, hogy fos, az hülye. Szerintem nem. Én megértem, hogy miért nem szeretik ezeket a játékokat. Abszolút megértem. Sajnálom, hogy ugye úgymond kimaradnak szerintem jó dolgokból, de hát a függetlenül tökéletesen értem. Meg erre szoktam azt mondani, hogy van elég játék, amiből lehet válogatni. Nem kell mindenre rácsavarodni, meg nem is lehet. Ennyi. Én csak azért magyarázok ennyit most, hogy értsétek meg, hogy a japán game design mennyire más, és hogy mi az oka annak, hogy megosztja az embereket. Pedig értitek, ebben a Final Fantasy-ben nincsenek is olyan nagyon japán játékelemek, mint ami mondjuk, mit tudom én, egy ilyen igazi RPG-ben vannak. Szerintem is belfér. Come on, Clive. Csak hát, tudjátok, így mondják az emberek. It's time to discover the truth. Nézzétek, itt megyünk, fetch questelünk minden, és akkor mondhatja valaki azt a Final Fantasy-re, hogy úristen, az előző streamnek az utolsó másfél órája boss fight volt, meg olyan epic jelenetek, hogy levegőt se kaptam, most meg több mint másfél órája csak pofáznak. Mondhatjátok ezt. Oké. Emlékezzetek vissza a Metal Gear-re. Én 50 perces cinematikok vannak.
40-50 perces cinematikok is vannak abban a játékban. Kúszak, lövök, lelövök valakit, 40 perc cinematik. Mi a fasz? És csak ott ülsz és pislogsz, mint hallasz atyarba, hogy mi van? Itt még van egy mellékküldetés. Most már azért is megcsináljuk. Ugyanúgy a Judgmentben is vannak 25-30 perces átvezetők. És akkor mi van? Kibaszott jó a történet, mit akarsz? I have to find him before the Imperials do. Can't talk now, Oh, you're Clive, aren't you? Martha told me all about you. Word is you're a devil with that blade. Így van. You look like you're in a hurry. Where are you going? Not far, I hope. But I dare not waste a moment. It might cost a man his life. Sounds serious. What happened? It's not so much what happened as what might. They've discovered he's a bearer, see? And now, one of his erstwhile friends and neighbors wants to see him clapped in chains. Where is this bearer? He wasn't fool enough to wait for the Imperials to arrive. Poor sod took to the road, left his whole life behind. But they'll be after him before long. Én szeretem ezeket a gémeket, mindegyiket, amiről szó volt. Fast. Here. De aki meg nem. I could do with a hand. Will you help me find him? Persze. Ott van, előre látjuk, 0 pénzt kapunk érte. Of course! Of course. We bearers have to look out for each other. Thank you, Clive. With your help, we might catch up with him yet. Kiorisan, köszönöm szépen. Elenium, Bubes, köszönjük nektek is. Find him and get him to Martha before the Imperials sniff him out. You found him yet? You won't catch a bastard standing around clucking like old hens. That fucking snake played me false, acted like he was one of us, and the whole time he was one of them. A fucking snake? And handed over to the Imperials. Hanging's too good for him. Well, go on then. If he gets away, I'll see you fitted for a noose. All right, Ronald. We were just leaving. Look, this one's here to help. I was just filling him in. Ha! Send a bearer to catch a bearer. De biztos sokat fogunk beszélni ezekről a dolgokról holnap az Apotest podcastben. Diablo kapcsán is. Minden. Come on now, Ron. It's dangerous out there. We wouldn't want you to come to any harm. You want something done Bizony, right, you nagyon don't más send a élmény, mint a bearer. Gothintaló. Clive, this might take a while. You start hunting our man, and I'll be along once I put Ronald's mind at ease. Akkor mégis csak Someone egyedül said they saw megyünk. Norris heading for the Fallen Gate. Maybe you could ask if anyone over that way knows anything. We have to find him. Don't let him slip through our grasp. False friends. Elkapjuk. We need to find this Norris before Ronald takes matters into his own hands. Bearers are hardly difficult to spot. Az most beadott egy másik mellék. Played false, I wonder. Azért jó ezekkel így foglalkozni, mert most nyárban is van rá idő. You don't know a man called Norris, do you? I do, as it happens. He ran off that way not too long back. Looked like he was in a right old hurry. And he had a lantern with him for some reason. Never known him to stay out after dark. He was making for the marshes then. All right. Thank you. You barely have to step out your front. Good girl. You get some rest. That's one of our branded. He can't have got far. I better keep my eyes peeled. Valahol. Hopp. A lantern. The one Norris was carrying, no doubt. At least I know which way he went. A házikó. Someone made sure work of them. I wonder if that someone was Norris. Biztos, hogy volt, legyőzte itt a farkasokat, és lehet, hogy itt bujkál, vagy ott ő az. Pillanat.
Előbb kiraboljuk. Hello. Norris, I presume. Leave me be. You were never branded. So that's how you stayed hidden. Ronald sent you after me, did he? Set an Imperial dog on his best friend. And when we were so close. I'll never forget the hatred in his eyes. But it doesn't matter now. I will not become a slave. As one bearer to another, please. Don't do this. You know how they treat our kind. Ronald didn't send me. One of Martha's men did. De hogy bearer? Azt mondja, one bearer to another. Neki nincsen márkja. I don't understand. Martha takes in bearers. She's a friend. You can trust her. Believe me. I never knew. I can't say I'm surprised, though. She has a kind heart. Kinder than most. Just wait here and stay out of sight. You'll be among friends soon enough. Thank you. There's few would have been so kind. And sorry. You're no Imperial dog. Far from it. I've been called worse. Oh. Voltunk azok is. I found a lantern back there. I assume it's yours. Thanks. I dropped it when those creatures attacked me. But if I'm honest, I wasn't all that sorry to be rid of it. Ron gave it to me. All right. I'll keep hold of it. I might be able to use it to put an end to the Imperial search before it begins. A bearer without a brand. To have lived free for so many years. Only to be betrayed by a friend. Ó, értem. Értem már. Nem véletlenül akadtam fenn én is ezen. Köszi, Lime. A 10 hónapot. I'll be fucked if I'm... There you are, Clive. How goes the search? Well branded. Have you found the bastard yet? Ó, de tökön leszel Only what was berbe. left of him. A corpse, torn apart by monsters. Azt az ugye, hogy meghalt. And this. Let me see that. No. It can't be. Ronától kapta, ugye? Shall we consider that the end of the matter then? És így nem keresik tovább. Need to see a body. No. I mean, I've no use for bearer bones. He's dead. Let that be an end to it. Only wish those whose job it was had done what they were supposed to do and spotted him sooner. Letting a bearer go about without a brand? It's not right, I tell you. Who'll want anything to do with me now, eh? Tehát elárulták, pedig ugye rejtőzködött nem tudom meddig, és most ugye keresték az imperiálok, de így nem fogják tovább, mert ugye behazudták ezzel az egésszel, hogy meghalt. Is it true, Clive? Is Norris really... He's alive. You'll find him in a hut in the marshes. He's expecting you. Így lerázták. Oh, you crafty. Still, you did the right thing. Thank you. It's not much considering, but please, take this. De mit adott? Ah, meteorit. A meteorit is craftinghoz kell, ugye? Aha. Mert úgy láttam, hogy a merchanteknél van. Aha. Meg a ritka. Much obliged. Thanks very Milyen much. olcsó dolgok. Take care out there, eh? Jaj, tényleg, azt meg el kell adnunk, azt a 2 cuccot, amit kaptunk. A Cellnél, ugye?
Ez a... amit kifejezetten csak eladásra. Ezt a Heatwave-eset is el akartam adni. El is adom a faszomba. A fair trade. De azok hol? Potion? Ja, ez a Gillbug, meg ezek, nem mindegy, végül is maradhat, azt hittem többet ér. Majd eladjuk. El lehet adni mindent, ami csak valuable? Amit nem lehet semmire használni? Igen? Várjatok, ezt nem figyeltem. Sell all valuables. Oké. Kösz, ez így könnyű. És itt még volt egy mellékküldetés. Aztán utána megyünk Phoenix Gate-be. Egy fishmonger. Here, you're that bearer who works for Martha, aren't you? Can Yeah, man. Curse my luck. I dropped my crystal off a cliff into the bloody swamp like an utter fool. Now, I've not got your knack, see, and I need that shard to chill my fish if I'm to take him to market. It's just a short way down. I'll make it worth your while. I can't promise anything. De legalább lesz pénzünk. There may be one thing I failed to mention about the crystal. A creature might have already claimed it. Claimed it? All right, eaten it, but only Tehát valami állat megette a kristályt, és azt kell visszaszerezzük. Vajon mi lehet az? Egy nagy rák? Egy gigantikus szúnyog? Egy terhes csuka? Oh, don't worry, there weren't too many of them. A veritable walk in the marsh, as they say. The ladder's right over there. Walk in the marsh? Egy gigarák. Never heard of crabs eating crystal. Should be interesting. Meg is van. No point spending any more time down here than I have to. Még itt van egy lőt. Na, ez egész jó kis lőt volt. Nem létrázunk, fasterölözünk. Nem tudom, de ez a gyorsabb, ez biztos. Kicsit én nem figyeltem még, de nyugodtan tekezzél. Ha megnézzük az ability-ket. Well, any luck? Yours, I presume. You found it! Oh, thank you! És a kristályal le tudta fagyasztani a helat. Any longer out in the sun and my catch would have made for poor eating indeed. Be more careful next time. Oh, I will, I promise. No point casting my nets of a morning if I'm without a crystal to see the catch to town. There was a time honest tax-paying folk could get new ones whenever they wanted. Can't now, though, not for love nor money. Crystals are scarce, and the Empire tightens its purse strings more every day. Lose this little beauty again, and I might as well scrap my nets and take to begging. Okay. Ja, na most számolom itt a fejemben, hogy szoktak alakulni.
Most jön ugye a fő küldetés. 3 óra van. Hát, gyanakszom. Ja, igen. Tehát abilities gyorsan. Igen. Magic Burst. Erre gondoltál, kicsidé? Vagy van valamilyen másik fajta Magic Burst? Ez a Taunt. A Burning Blade-ünk már jó. A Downward Thrustunk még nem annyira. Arra? Szart se ért. Én próbálkoztam. Ezt a Precision cuccot viszont ki kéne tanuljuk. Szeretem azt az ivédet. Oké. Let's go. Szóval ez is biztos jó lesz, de szerintem most jön majd az epic pörgős rész itt a Phoenix Gate-nél. Kíváncsi vagyok. Ugye Phoenix Gate valószínűleg egy nagy romhalmaz, ugyanis Ifrit gondoskodott róla, hogy legyen gond. It's almost as if time had stood still. I suppose no one had any cause to return here. No. It's just as I left it. Let's have a look around. Okay. Could I have done this? Could anyone? Hát igen. Ifritnek megvan a lenyomata. Így. Micsoda lyuk.